vagyok a Városligetben. Látjátok hol? Látjátok mennyi ember van? Most rajtott el éppen a Spár maraton. Egy fantasztikus, nézzétek meg! Gyönyörű környezet, rengeteg ember, szuper hangulat, tele energiával. A legszebb dolog ebben az, hogy itt van még 2 Mapei csapat is, aki elrajtolt váltóban, 2x4-es váltóban, és itt van egy kollégánk is, aki önállóan egyedül fogja lefutni a maraton. Sautner Csabi, ő vállalta ezt, nagyon jó futó. Mint tudjátok, a Mapeinek az egyik nagyon nagy fontos stratégiai pontja, hogy egészséges életet adjon az embereknek. Ezen dolgozik a termékeivel, így fejleszti a termékeit, így fejlesztjük az egész céget. És a futás egyenlő egészség. Ha sokat futsz, sokat mozogsz, sok testmozgást végzel, akkor sokkal egészségesebb lesz és sokkal tovább tudsz élni. Én egy hónappal ezelőtt futottam le a félmaratont, a Vizer félmaratont, nagyon jól esett, nagyon jó volt, megterhelő volt, viszont tudom, hogy ettől sokkal fittebb leszek és egészségesebb. És ami fontos, te is csináld ezt, érdemes elkezdeni, bármikor el tudod kezdeni, soha nem késő, tenned neked az egészségedért. Ezt bizonyítjuk mi is, hiszen rengeteget teszünk az emberek egészségét és a környezetért. Azért, hogy jobb életet és hosszabb életet és egy biztonságosabb, gazdagabb életet adjunk mindenkinek. 11,6 ez már a végére sok volt. Az elején szuper volt a hangulat, és akkor úgy éreztem, hogy könnyen fog menni az egész, de a végére már úgy fogyott el az erőm. Az utolsó kilométeren már kicsit utáltam, de most megint újra klassz, hogy be tudtam futni, és ez egy nagyon különleges érzés. Váltás nagyon jó volt, gyorsan ment, ilyenek a kollégák, nagyon futottak, viszont nagyon meleg van, ez egy kicsit nehezíti a távot. Az a klassz, hogy egy csapatba futottunk, és ez így még különlegesebb, mert a kollégákkal együtt tudunk elérni egy ilyen klassz teljesítményt. Sikerült lefutni váltóba a maratont, Jolcsékkal, Andrisékkal és Sabékkal. Tök jól sikerült, szerencsére tök jó időnk volt végig, már kicsit talán túl meleg is volt. Már reméljük jó idő lesz jövőre is, és még többet edzünk jövőre. Megcsináltuk!